Jó, megy, oké. Megy, akkor én nyitok. Menj. Barszeg. Nem. Már is félek. Ne nyomj Elnyom a el, az fényt, mozog. elrontja a hangulatot. Ja. Nem. Nem. Úristen, Collect unused parts. félek. Erre meg a cukrot, bácsi. Cukor. És hogy jött ide be, vagy mit keres itt? De ott egy kerítés. A terrorkerítés. Igen. Mi keresi meg a terrorszékét? Keresünk a terrorszékét. Nem van az izébe, abban az épületben, a fürdő akármibe. Akkor keresünk. Ott egy fa. Egy fa. Mutáns fa. A terrorfaj. Uram, hogy itt vagy. Ragd az izéret. Richard. Uram, hogy itt vagy. Ezen a fán Nincs nincs. papír. De van moha. Ja. Körbe. Hát az Van fű. ugyanannyit ér. Van fű. És néha mozgat meg. Jó van, mi? Follows! Mi falovak? Follows! Legalább lefelé nézd, nem fogok hagyni. Ti is fel fogsz Azt menni. mondta, hogy követ. Az Nem lesz az fordulásznák a helyedbe, mert... Ott a kocsi! Oda lopjuk el haza, biztos kurva van megnéz. anyja. Minek a hangja? Nekem. Ugye beszarok. Igen? Büszkőd meg ezt a kocsit, aztán menjünk el. Ja, hát nincs kereke! Laknak a területen, tele van cigányokkal. Szólnak sziki. De mi ez az a hang? Szólnak is nem. Kattok össze-vissza. Szólnak is nem. 694. Vart meg ez. Történt is arról, csak ott... Anya! Csak fuss, ne nézz vissza! Nem lélek sehova. Ne nézz vissza, menekülj, csak menekülj egyenesen. Ne nézz hátra, menekülj egyenesen. Tudás. Most kell lefelé nézni. Ez az gyorsabb, mint... Nem, ugyanolyan, csak gyorsabban. Nekem kell az az autó. De ott most még egyelőre nincs papír. Nem, majd lesz. Hát durva, van, aki úgy írta végig, hogy nem is találkozott vele végig. Fordul hátra? Nem. Ott a ház, ott a ház! Az van Ne! cselszék. Ne! Kurva anyád. Reflektorfénye mennék ide be, bazd meg! És majd meghúzom magam. Úristen. Ez zsinde! Meghúzod magad! Osszom faszom van. Ez zsindejtető. És valami, ott hullik a vakolat. Mi ez a textúra? Ez mi? Zsindejtető. Nem tudom, de kurvára menjünk innen. Szaros a padló. De több szék is van ebbe a szarban. Lehet a te... Várjál, nekem nincs háttamlalja. A Slendernek. Valakit itt elkapott a ciprafosás. Úristen. Úristen! És ha most visszafele ott Neki van lesz. valakinek egy olyan ház, ami tiszta zsákot. Eltenni benne, vagy nem ér? Bomlik a vakolat. Bomlik a vakolat. És... Anya. Jobbra vagy valahol lesznek itt ilyen What? Valami vagy köcsög. Chuck Norris megkeres... Ne! Virogjuk le! Megkeresed és Gyerünk megölöd. magam! Te megkeresed és megölöd. De te miért mászkálunk itt benn, bazd meg? Hol vannak a jordók? Egyben is kellene lenni a papírnak. De ott lesz, nem mindig tesz be. Úristen. What? Isten! Ezen a soron van, azt hiszem. Ingyen gáz! Kőolaj! De most nézzük, hogy hol jönnek az amcsik, hogy elvigyék ezt is. Háborús indítanak el A velünk. Slender ezért van itt, törzi a kőolaját. Irán ombudsman, bazd meg. Ez itt Irán. Ott van!
Don't look or it takes you. De világított papír, foszforeszkáló papír, bazd meg. Még csak 2-t szereztünk meg. Ja. Jó, nyugi, nem kell futni. Ha nem nézzünk hátra, nem basz le. Ott vannak a kősziklák. Nem, ha nem nézel hátra, akkor csak ilyen kell sisteregni, meg ilyen hülyeség, de azt észreveszed, akkor megcsapultál. Ja, és ha hátra nézek és ránézek. Az volt balra, nem a fák között. Anyám! Nem lehet, hogy csak hosszas a képernyő. Ja, ilyen szürke-fehér kosz néhány helyen. Hát az már valaki ráköpött. Öltönyben ott a koszak érteni, ugye? Persze, én öltönyt adok az összes koszra. Ah! Ah! Egy is így. Menekülj! Rajos. Ah! Most Sistereg a kamera is. Aha! Akkor is van meg A a webkamera. Csak itt bejön az Anna. Sistereg a webkamera. Csokolom. Ne nézd be! Ne fordulj! Úristen! Csak menj el ezek mellett a szarok mellett! Nem látom semmit. Azért van ez a hülyes Isten. Nem. De Peti előre néz, bazd meg. Még egyszer, megfussál, bazd meg, mert ott lesz! És belefutsz a És pofájába. most bemész a házba, akkor még segbe is ruglak. Én kétezést érzek, hogy bemenjek oda. Ez csak ő szeretné. Én is, gyere csináld! Használja az erőt arra, hogy manipuláljunk, bazd meg. Hátra nézd. Ne! Ne! Gázom, hogy Slenderman azt szerintem csak Menekülj! Slenderman az csak a kutas szerintem. Várj, és van idő? Bazd meg! De nem menjünk a fák közé. Tényleg a legjobb ötlet egy szörnyről elbújni, bemész egy sötét erdőbe. De a másik legjobb, amikor általában szobákba pislákoló fénynél. Ilyen zárt sötét szobákba. Igen, mert hogyha szörnyet érzel a házba a zombi, akkor fősz is idején, akkor neked tudja, hogy egyedül kell megnézned. Az a szád. Van egy fa. Akkor ott egy fa! Ott egy fa! Ott egy fa! Van meg! És kivágállt az Anna! Kurvára ne csinálom őket sem! Gyújtse! Ne! Ezt még egyszer megcsinálod, megöllek! Nincsenek utak! De addig kell a kőolajat, csak ne öljön meg téged. Nekem kellene kőolaj! Menj az olajnál, ő bírja a területét! Ott van! Körbehugyozta a területét, hogy Be kell mennem az erdőbe! Hát és mit csinálsz? Mert igaz, hogy kurvára az erdőbe kell Kézzék, mászkálni. én nem olyan párközött, meg majdnem. Csak ha valami öt a fák között, azt találkozol a lakatos familiával, gyűjtik a fák félre. Ott van! Megverem! Milyen gyerek! Megverem! És makkárba mész ott van szóval. Oda nem! Nem tudok hova menni! Lépjünk ki, az a legegyszerűbb. A leghumánusabb megoldás. Van shotgun! Shotgun, szedjük egy shotgun. Chuck Norris Cage fogja, aztán lebassza a fejét. Üdvösít, nyomjuk ki a hangot. De ha Ne, akkor nem nem lesz ilyen. egyszerűen jön. Basz meg! Én nem szólni akarok. Nem pedig fényes a képernyőn, és nem látom ugyanazt. Végén fogok irányítani. Fordulj meg kurva hirtelen! Tényleg? Ne! Megcsukom a szemet, és ilyen kurva hirtelen megfordulok. Arra menj. Jó, Jó, menj egyenesen. oda cső! Tipikám le! Kurvára, hogy ott lesz! Nem én akarok most irányítani. Én megyek, én VOSD-zek, Nyomom az egeret. Úristen.
lesz benne, és javítani fogja a vízvezeték. Nem, hogy ráközelíts! Ott a lap! Fejt ki a vasúti kábelről a szigetelés! Nem, tudja, hogy ő a csőszerelő, bassz meg. De ne nézzél hátra, fölvesszük a lapot és futunk előre. 3, 2, 8! Ne fordulj előre! Nyugi, jó fel. Feléni vagyunk, hé! Feléni vagyunk. Hogy ez hogy mozog? Ne! Csak előre. Tudni Csak akarok. a kamerára. Ha most hirtelen megfordul, összetek összerom magam. Nem éri meg, nem éri meg! De biztos Isten lett volna. Most pedig VSD-zik, Lajos segerezik. Nem javán nyúlok! De ti meg a legbátran fitkődik. Csináld meg! Ott egy kassza képernyőt. Törőjük már, mindig azt hiszem, hogy ez a feje. Szép. Nem akarod irányítani, hát eddig irányított. Ott egy gyújja képernyőt. Büdös vagy. Akkor már jobban félek. Már beszóltam. Az Ivarra! Egy kurva. Egy kibaszott téglakereszt. Ez egy téglakere. Benézzel balra és ott lesz, figyeld meg! Igen már! Na. Ne, nagyobb körbe került már, bazd meg! Itt lesz a pofád előtt a fal mögött, én megöllek! No. Visszanézzük!